Candy? Mi van? Ellennek el kellett rohannia. Miért hazudsz nekem, Charlie? Nem hazudok. Ó, hát jó. Várj. Nem érdekel, hol van? Kicsoda? Ellen. De érdekel, hol van. Elárulom. Elment, hogy megvegye neked a tökéletes ajándékot. Komolyan? Igen. Meg akar lepni téged valamivel, ami iszonyúan drága. Mondd meg, mi az. Inkább találd ki. Segítek egy kicsit, minden lány nagyon szereti, és jól mutat, ahogy a nyakatokban lóg. Egy majmot kapok? Nem. Ó, édes Istenem. Egy gyémánt nyakláncot. Ó, az is elég jó. Csak ne felejtsd el, ezt nem tőlem hallottad. De hát épp most mondtad. Mindegy. A lényeg az, hogy lepődj meg, ha megkapod. Ne félj, őrülten meg fogok lepődni. Jól van. Nagyszerű. Azt hiszem, Ellen is. Hozd a Jackit, indulunk. De nem akarok, utálok vásárolni. Nem maradhatsz itthon egyedül. Miért nem? Nagyon jól tudod. De már nincs teknősöm, amit a mikróba tegyek. Hozd a Jackidet. Jó, hozom a hülye Jackim és a hülye kocsival. Elmegyünk a hülye áruházba. Hé, ne beszélj így a hülye apáddal. Gyere, cicicit! Biztos bujkál, mert azt hiszi, haragszol rá. A jó életbe, Chelsea, a macska nem gondol semmire. Legfeljebb arra, hogy hal, felfalom. Vagy homok, teleszarom. Tévedsz. Nagyon intelligens és nagyon érzékeny. Pontosan tudja, hogy csak megtűröd. Közben meg tudom védeni magamat. A macskámról beszéltem. Elnézést. Finom. A fenébe hol a kulcs? Itt a kulcs. Kulcs. Aha! Szia, kulcs! Jaj, ne! Rossz a cím! Eltévedtem! Igen? Szia, Ellen, gyere be! Miért nem jössz be inkább te? Nem tudok, elhagytam a kulcsomat. Felöntöttünk a garatra? Te is? Kaphatok még egy kis kávét, Berta? Ki akadályozza meg? Pec, kimehetsz, holnap után bejöhetsz, kit akarok átvenni, mindent szeretem. Lássuk, mi kell még. Ó, igen, jég. Víz hasznos kivitelben. A szeretet kézikönyve. Ezt a munkafüzetet kaptuk Judyval a párterápián. A tartalmi része alkalmazható mindenféle emberi kapcsolatra. Értem. Közvetlenül azelőtt használtátok, hogy kirúgott és kisemmizett. Az elmélet helytálló. Csak Judy egy hülye ribanc. Ide figyelj, az első lecke a bizalom alapjának lefektetése. Mondjuk 3 dolgot, amit értékelünk a másikban. Kezdem én. Értékelem a humorérzékedet, a nagy lelkűségedet és a leszarom hozzáállásodat. Köszönöm. Most te jössz. 3 dolog, amit értékelsz. 3 tuti? Jól van. Jó, hogy viccesnek tartasz. Cseles. De számít, ugye? Persze. Még van 2. Judy mit írt? Neles. Rendben. Szereted a fiadat, ami nem lehet könnyű. És
Recskázás után megtörlöd a kezedet. Köszönöm. Nem volt olyan nehéz, igaz? Jó, következő. Folytatódik. Nem megoldottuk a problémáinkat? Részemről. Szóval, 3 dolog, amit megváltoztatnál a másikban, és 3 dolog, amin neked kéne változtatnod. Most te kezded. Miért akarnék bármin is változtatni? Viccelsz, ugye? Tökéletes vagy? A magam módján. Szóval hibátlan vagy. Ott van például a pillangó Ellen. Vagy a kolibri. Isten minden teremtménye úgy tökéletes, ahogy megteremtette őket. Csak téged cseszett el. Rendben, jó. Mondj 3 dolgot, ami változtassak. A személyiséged, a ruhatárad és a lakcímed. Köszönöm. A hangod, az arcod és, mint mondtam, a lakcímed. Jó van, elég. A frizurád, a hülye könyved és a lakcímed. Elég 3. Ó, nem már is jön. A fukarságod, az arroganciád és a lakcímed. Elmentem. Hékás! Ez a könyv tényleg jó. Ahogy eszel, a fűszőröd és a lakcímed. 1 hét után már nem vicces. Döntőbíró. Szerintem az. Jake, itt vagy? Gyere, itt a torta. Hagyjál! Megtaláltad már? Igen, a fürdőben van. De jól van? Nem tudom. Jake, jól vagy? Jól vagyok, hagyjatok! Biztos szégyeli magát, amiért az apja mostanában egy tinivel jár. Hagyjál ezzel, Judy. Mi folyik itt? Jake nem jön ki a fürdőből. Jake, gyere ki, drágám! Nem lehet! Miért nem? Nem lehet! Néztem, hová tüntetek. Ha valami mondani valótok van velem kapcsolatban, mondjátok a szemembe. Nem rólad van szó, anya. Bárcsak ilyetnék neked. Mi a gond? Nem akar kijönni a fürdőből. Talán beteg? Ki nem akar kijönni? Az unokád. Miért? Mérges rám? Jake, drágám, mit tettél napközben? Egy kis kávét és vitaminokat. Kávét? Te kávéval itatod? Nem, te kávéval itatod? Csak egy kortyú. Nem várj csak egy kicsit, ne tettél be vitaminokat. Fáradt voltam. Értem, de mégis hol találtad a vitaminokat? A gyógyszeres szekrényedben. Nem tartok vitaminokat a szekrényemben. A kék tablettákat, amiknek a tetején V van. Mi folyik itt? Nem értem. Jobb, ha hozunk még egy csákót. Nem már, nagyon ideges vagyok. Ez az első randim az egyetem óta. Ez mi a fene? Whisky. Whiskyt iszol edzés közben. A gintől izzadok. Mi van? Normális méretű fejed van. Kösz. Nagyon boldog vagyok. De nem értem. Mit nem értesz? Hallottam, hogy anya azt mondta, hogy Charlie-nak az a baja, hogy a pici feje után megy. Pedig nem is kicsi. Na jó. Mondd meg az édesanyádnak, hogy a nőket mindig tisztelni kell. Látod, Jake? Így beszél a nagy fej. De csak egy feje van. El akarod mondani neki, vagy hadd pörögjön még? Pörögjön még. Jaj, legalább valami rávezetést. Jó. Milyen van a férfinak, ami a nőnek nincs? Szakálla? Mélyebben? Szakálla. Igazad van, pörögjön még. Hát örömmel jelentem, hogy viszont láttam az 5-es koromban lenyelt rágómat. Ó, a jó életbe, Charlie, éppen vacsorázunk. Nem orcoskodj. Jut eszembe, elfogyott a popsi törlő. De hisz 2 dobozzal vettem. Itt mondhatnék, a babák nem ennyit termelnek.
Legalábbis az egészségesek. Van egy üveg aloe vera a mosdó alatt. És mihez kezdjek vele? Teszel egy diónyit az új begedre, Ellen! és... Hűsít és nyugtat. Az jó, remek. Mert bevallom, hogy pillecukrot lehetne sütni a segjukamon. Tudjátok, mit ennék desszertnek? Nutellát! Hello, végeztetek? Épp most. Ellen papát meggyógyítjuk mi ketten. Hogy? Hé, akarsz látni egy csomó csupasz cickot? Jó volt. Charlie! Ez elég szemétvicc volt, Charlie bácsi. Linda, szia! Szia, Ellen! Elnézést, hogy váratlanul beállítok, de Charlie nem veszi fel a telefonját, és tudni akartam, hogy jól van-e. Charlie jól van, a kanalas orvosságát szapogatja. Tessék? Semmi, gyere csak be. Kösz. Úgyis fel kéne már lassan ébrednie. Na és jól meg vagytok Donnával? Jól. Szólok Charlie-nak. Hiapú, röpiznek! Igazi Didi parádé! Na most, Jake. Azt kérted, szóljak a kezdig. Dehogy. De, kérted! Sokat gondolkoztam azon, hogy mit is akarok az élettől. Imádok táncolni, de ugyebár én sem leszek fiatalabb. Szóval ideje meghoznom néhány nehéz döntést. Teljesen megértelek. Igen? Dehogy csak úgy teszek. Charlie, azért jöttem, hogy... hogy spermát kérjek tőled. Jól van, hová szeretnéd? Na jó, kellemes hétvégét, Charlie bá. Kellemes családi összejövetelt. Mit? Mit? Még tartozol egy pizzával a múltkori estéről. Várjál, bocs. Ennyi is volt? Ennyi elég lesz. Jake, igyekezz, anyád kint vár. Szia, Charlie bá. Szia, haver. Köszönöm pizzát. Mikor rendeltetek pizzát? Fogalmam sincs. Te, Charlie? Emlékszel Lindsayre? Nem. Nézd! Gyakorolok. Talán jobb lenne, ha leülnél. Jó ötlet. Kicsit szédülök. Remélem nem szív probléma. Nem az. Ez alkohol probléma. Hál' Istennek. És ki az a Lindsay? Nem emlékszel Lindsayre? 40-es, szűke, csinos. Bocs, nem ugrik be. Alig égettem a házát, és elhagyott a volt férjéért. Folytasd! Kedves, természetes, közepes mellekkel. Persze, Lindsay. Na végre. Mit csinálsz most? Vigyázok rád. Köszönöm. Soha többé. Soha többé. Abba hagyod az ivást? Ne hülyéskedj. A felkelést hagyom abba. Hello. Hát jó tévé. Távirányító hol van? A távirányító. Szegény Charlie. Vegasba ment és itt hagyta a prosti pénzt. Megtaláltam. Mi a fene? Te beteg állat! Ez csodás lenne egy nővel.
ilyen óriási a feneke. Ki az apuci? Ki az apuci? Sajnálatos módon te vagy az. Szia, Pajti! Mit keresel te itt? Láttalak a Földcinki tévében. Igen, de erre van egy nagyon jó magyarázat. Hallgatlak. Nem láttál semmit? Értettem. A puci. Nem hencegni akarok, baby. Mert én úgy szeretlek téged, mint senki más. Senki más. Ezt a szájat nem éneklésre teremtették. Mi másra? Evésre. Ó. Azt hittem, az orális szexre gondol.